Namaste! Helyezkedj el a matracodon, kényelmes keresztezett lábú ülésben, hozd a tenyereket a térdekre, és gördíts hátra a vállaid, nyújtózz meg fejtetőből, és a következő kilégzéssel hunyd le a szemeidet, figyeld meg a körülötted lévő teret, érkezz meg az itt és mostba. Majd irányítsd a figyelmet a testérzetekre, vizsgáld végig a lábujjaktól a fejtetőig, és ha bárhol kényelmetlenséget találnál, akkor igazíts a testtartásodon. Ha kényelmesen elhelyezkedtél, akkor hozd a figyelmedet a légzésedre. Figyeld meg, ahogy magától megtörténik, minden erőfeszítés nélkül. Majd kezd el mélyíteni a be- és a kilégzéseket. Hosszú belégzés orron át, és hosszú kilégzés szintén orron át. Anélkül, hogy nyitnád a szemeket, tedd a tenyereket magad elé a talajra, és érkezz meg egy térdelő támaszba. Csuklók a vállak alatt, és térdek a medence alatt, csípőszéles terpezben. Érintsd össze a nagylábújakat, és ülj hátra a sarkakra. Nyújtózz bele ebbe a babapózba, karok és fejtetővel előre, az ülő csontokkal pedig hátra. Következő belégzéseddel pedig csigolyáról csigolyára gördülj fel. Majd billensd a medencét a talaj irányába, és kilégzésre pedig ülj vissza a sarkakra. Nyugodtan maradhatnak csukva a szemek, engedd, hogy a légzésed irányítsa a mozgás, belégzésre emelkedj, billensd a medencét, és kilégzésre pedig ülj hátra a sarkakra. Így folytasd tovább, belégzésre emelkedj, és kilégzésre ülj hátra a sarkakra. Belégzés, kilégzés. Egy utolsó kör, belégzés. Majd mielőtt hátraülnél a sarkakra, forgasd be a talpakat féltalpra, és told fel a medencét lefele néző kutyába. Told bele a bal sarkadat a talajba, jobb tért hajlítva. Következő kilégzéssel együtt pedig cseréld meg a lábtartást, most a jobb sarkadat told a talajba, és a bal térdedet hajlítsd. Így folytasd tovább néhányszor. Majd állítsd meg a taposást, tartsd ki a lefele néző kutyapózt, lassan pislogva nyisd a szemeid, és lépkedj előre a tenyerek mögé. Csípőszéles terpezbe érkezz meg, annyira hajlítsd a térdeket, hogy rá tud lazán engedni a felső tested, és a tenyerek a talajon legyenek.
Lazítsd el a nyakad, hagyd lógni a fejed, majd belégzésre, csigolyáról csigolyára emelkedj föl. Emeld a karokat is, érintsd össze a fej fölött a tenyereket, majd kilégzésre hajlítsd a térdeket egyenes háttal, gyere megint a talaj irányába. Tedd le a tenyereket, engedd lógni a fejed, és belégzésre, csigolyára gördülj föl. Hozd a karokat is, érintsd össze a tenyereket a fej fölött, majd kilégzésre hajlítsd a térdeket egyenes háttal, gyere megint a talaj irányába. Tedd le a tenyereket, hagyd lógni a fejed. Utolsó kör, gyere, emelkedj fel belégzésre. Nyújtózz a karokkal is, érintsd össze a tenyereket, és most hozd le őket a mellkas elé, imatartás. Néhány légzéskör itt. Majd gyere, lépj előrébb a matracodon, körülbelül 1 lábnyi távolságban legyél az elejétől, csípőszéles terpezben. A napüdvözlet sorozat következik, mindegyik pózban 3 légzéskörig fogunk benne maradni, és félúton tartunk egy pihenőt. Belégzésre, gyere, nyújtózz a karokkal a fülek mellett, és nyisd a mellkast fölfele. Finoman, hajolj hátra. Figyelj rá, hogy ne derékból, hanem mellkasból. Innen kilégzésre maradnak a karok nyújtva, és hajlítsd a térdeket. Hozd le a tenyereket a talajra. Leteheted a tenyereket, vagy csak az ujjak hegyét. Hajlítsd nyugodtan a térdeket, és hagyd lógni a fejet, laza a nyak. Innen belégzésre maradnak a tenyerek vagy az ujjhegyek a talajon. Nyisd a mellkast előre, egyenesítsd a hátad. Majd kilégzésre lép hátra a jobb lábbal egy nagyot, engedd le a térded és a lábfejed. Nyújtózz fejtetővel, fölfele, 3 légzéskör. Majd forgasd be a talpad, féltalp, emeld el a térded, és lép hátra, lefele néző kutyába. Nyugodtan hajlíthatod a térdet, ha szükséges. És maradj benne 3 légzéskör itt is. Tárd az ujjakat, nyújtva vannak a könyökök, egyenes a hát. Az ülőgumók pedig fölfele törekszenek. Következő kilégzéssel engedd le a térdeket a talajra, hajlítsd a könyököket hátrafele, és tedd az álladat a matracra. Innen belégzésre engedd hátul a talpakat a talajra, és a lábfélyeket, és nyisd a mellkast előre kobra pózba. Fejtető fölfele és hátrafele törekszik. Majd nyújtsd a könyököket, és kilégzésre hajlít a térd, beforgat a talp, féltalpra, és told fel a medencét, lefele néző kutya. Három légzéskör, aktív a póz, told magad a tenyerekből.
egyenesítsd a hátad. Majd innen lépj előre a jobb lábbal a tenyerek közé. Engedd le a talajra a bal térded, és a bal lábfejed, fejtető fölfele nyújtózik. Forgasd be a talpad, emeld el hátul a térded, és lépj egy nagyot előre. Belégzésre nyit a mellkas, lent vannak a tenyerek, vagy az ujjak, az ujjhegyek. Nyit a mellkas, egyenes a hát. Nyugodtan hajlítsd a térdedet picit, hogyha az segít. És innen kilégzésre hajolj rá a lábakra. Laza a nyak, lóg a fej. Belégzésre megint nyit a mellkas, és most emeld a karokat előre. Hajlítsd a térded, és egyenes háttal emelkedj föl. Innen nyisd a mellkast fölfele. Hátrahajlás, megint figyelj kérlek a derekadra, mellkasból dőlj hátra. Majd gyere vissza, érítsd össze a tenyereket, és hozd le az imatartást a mellkas elé. Hunyd le a szemeket, és figyeld meg a testérzeteket. Figyeld meg a szívverésed, lehet, hogy felgyorsult. Ha jól esik, sóhajts, fújt ki magad, lassítsd a légzésed, és vele együtt a szívverésedet is. Pihenj egy picit a másik oldal előtt. Majd lásd, nyisd a szemeidet, és belégzésre nyújtózz meg a karokkal, nyisd a mellkast, 3 légzéskör. Majd kilégzésre hajlítsd a térdeket, és egyenes háttal hajolj előre, tedd le a tenyereket, vagy az ujjhegyeket a talajra. Engedd lógni a nyakat, a fejet, lazán. Nyugodtan hajlítsd egy picit a térdeket. Majd belégzésre nyisd a mellkast előre. Egyenesítsd a hátad, maradhat a hajlítás a térdekben, szükségesnek érzed. És most kilégzésre bal lábbal lép hátra, engedd le a térded, a lábfejed, nyújtózz fejtetővel fölfele, 3 légzéskör itt is. Majd forgasd be a talpad féltalpra, emeld el a bal térdet, és lépj egy nagyot hátra, lefele néző kutyába. Figyelj a tartásodra, tenyerekből tolod magad, tárnak az ujjak, nyújtva vannak a könyökök, egyenes a hát. Ha szükséges, hajlíthatod finoman a térdeket, ha nem, akkor pedig a sarkakkal közelíts a talaj irányába. Kilégzésre hozd a térdeket a talajra, és könyököket hajlítsd hátrafele, tedd le az állad,
Engedd a lábfejeket a talajra, és belégzésre, mellkassal csúsz előre, nyisd előre és felfele, kobra póz. Kilégzésre nyújtsd a könyököket, hajlítsd a térdeket, forgasd be a talpakat, féltalp, és told fel a medencét, lefele néző. Nyújtózz bele. Majd lépj előre bal lábbal a tenyerek közé. Engedd le a jobb térded, lábfejed, nyújtózz fejtetőből fölfele. 3 légzéskör. Medence közelít a talaj irányába. Majd forgasd be a talpat féltalpra, emeld el a jobb térded, és lépj egy nagyot előre, csípőszéles terpesz. Belégzésre nyisd a mellkast, egyenesítsd a hátad, kilégzésre pedig hajolj rá a lábakra. Maradhat a finom hajlítás a térdekben, ha szükségesnek érzed. Majd belégzésre megint nyisd a mellkast, nyújtózz előre a karokkal, és hajlítsd a térdeket, egyenes háttal emelkedj. Nyisd a mellkast, hajolj hátra, ne derékból mozogj, hanem mellkasból. Majd gyere vissza, érintsd össze a tenyereket, és hozd le az imatartást a mellkas elé. Csukd le a szemeket, figyeld a testérzeteket, a szívverésed. Ez volt egy teljes kör napüdvözlet. Lassítsd a légzésed, orron át be és orron át ki. Anélkül, hogy nyitnád a szemeidet, lassan helyezkedj el a hátadon, hanyatfekvésben a matracon. Nyisd a lábakat csípőszéles terpeszbe, engedd a lábfejeket lazán oldalra bukni. Karokat, tehát az oldalak mellé, és forgasd fölfele a tenyereket, hogy a vállak is el tudjanak lazulni. Lazák az arcizmok, és puhák a szemhéjak. Belégzésre védj egy mély levegőt orron át,
És egy hangos sóhajtással fújt ki. Belégzés orron át, és sóhajts egyet. Belégzés orron át, és most tarts is bent a levegőt. Majd fújt ki egy hangos sóhajtással. Engedd ellazulni minden porcikád. És ha jól esik, akkor maradj még benne ebben a relaxációban. Én köszönöm a gyakorlást, és találkozunk holnap.